Nem szoktam én ennyire belemerülni a ufós dolgokba. Nem, de tény, hogy sok kérdőjel van. Összeesküvés elmélet. Na jó, sziasztok. És mi van? Én amúgy tudok kötelet mászni. Jó, hát ezt gondoltam. Hát azóta egyébként úgy járok, mint akit seggbe raktak. Hello mindenki! Sziasztok! Üdv újra itt a Munkatársak podcastom. Én Rebeka vagyok. Én pedig Bence. Most már valami jobb intrót ki kéne találnunk, mert mindig utána van ez a kínos síricsend. Szóval, amint látjátok, a Bence nyakába egy érem lóg, Hoppá. ami a csajozás világbajnoka érmet jelenti. Ajaj! Szeretnéd Hát az így? lehet jobban ment volna mindez. Szeretnéd elmesélni a kis történeted? Természetesen. Akkor csap bele. Voltam pár barátommal Spártán Szuperen a hétvégén. 11,6 kilométert lefutottunk, meg volt pár akadály, és mondták a srácok, hogy ha ez nem fog itt a következő podcaston a nyakamba lógni, akkor soha többet nem nézik meg a részünket. Ej! Úgyhogy nem mertem nem elhozni ezt a kis érmet. Hát azóta egyébként úgy járok, mint akit seggbe raktak, de Ezt tudom ne is törődjetek vele. megerősíteni. Egyébként úgy voltam vele, hogy elmegyek, aztán megnézem milyen, már régen is szemeztem vele. Aki már az elejétől kezdve hallgat minket, vagy már egy jó ideje, akkor már tudja az előző történetedet. Igen. Voltam egy 5 kilométeresen is, amin végül én nem futottam. De hogyha annak a sztoriát hallani akarjátok, akkor a címben benne van, tehát meg tudjátok hallgatni azt a részt is. Mindenképpen. Annyi, hogy most tényleg lefutottam, nem a haverom érmét hoztam el, bárki tudja. De Hát amúgy figyelj, ahogy sétálsz, én elhiszem, hogy lefutottad. igen, a futással voltak egy kis gondok, de amúgy jó volt. Úgy indultam neki, hogy hát most megnézzük milyen, mi baj lehet. Meg is ígértem, de egyébként ahogy odaértem, tök jó hangulat volt, szól a zene, mit tudom én, mindenki kis vibe-ba van, úgyhogy amúgy mindenki tök jó fej volt, tök jó az egész amúgy. Ajánlom mindenkinek, hogyha valakiben van ilyen indítatás, vagy legalább az 5 kilométereset, az annyira nem vészes. Bocsi, csak annyira vicces, hogy a téremmel a nyakadba ülsz, mint aki az Olimpiai. olimpiára érkezett. Hát igen. Hát biztos, hogy nem a legjobb időt futottam, ugye? De nem is ez a lényege, hogy igazából önmagad a mérce. Ahhoz képest, hogy most vettél részt először rajta, és nem a rövid távval kezdted, hanem az eggyel. Hát egyébként az akadályokon is nyilván rá lehetne edzeni, meg gyakorolni, ilyen mindenféle függeszkedés, meg ilyen mászós, majomlétrás sztorikra azért rá kéne gyúrni, mert azokon végig lepotyogtam a felénél, úgyhogy Komolyan? persze. De mik voltak, ilyen fölmászósok, vagy ilyen is volt, tudod, hogy... Hát volt mindenféle, volt, ami így ment ugye, rendesen mászni kellett, volt akkor ugyanilyen verzió, mondjuk mit tudom én, karikákkal, meg csővel. Volt olyan cső is, amin ugye voltak ilyen kis fogantyúk, és akkor a tengelye körül a rúd az forgott, és ugye mindig, ahogy megkapaszkodtál, így ide fölülre, és ahogy ezt elengedted, ugye, amivel tartottad magad, akkor ugye az mindig lecsúszott, és akkor így át kellett mindig fogni. Hát ezek ugye nyilván, meg amúgy nem is voltak rövidek, tehát nem az, hogy 4-5 megfogsz, és akkor vége van, hanem hogy azért hosszúak voltak, ilyen 10 méteresek. És alattad volt valami nehezítés, hogy nem tudom, sár vagy valami? Vagy... Nem, egyébként azon meg is lepődtem, mert ugye nyáron, amikor voltak a srácok, ott tele volt ilyen vizes akadálya, meg saras, meg mit tudom én. Most szerintem azért Időre már, hogy október vége van, igen, nem akartak ilyeneket belerakni. Úgyhogy egyébként nem lettünk úgy kimondottan sarasak, vagy koszosak, vagy ilyenek. De egyébként de megmondom őszintén, nem is bánom annyira, mert Persze. az mondjuk annyira nem hiányzott, hogy jó, most nem volt olyan hideg, mert ilyen, mit tudom én, 10-13 fok volt, az pont jó erre a futásra, de most az, hogy még ott vizes legyél, az semmi kedvem nem lett volna hozzá. És kötélmászás is volt? Volt az is, aha. Egy nagy problémám volt az egész rendezvénnyel, az a vádlim, úgyhogy ha legközelebb megyek... De az nem is a rendezvény hibája. Hát az nem a rendezvény hibája, az az állóképességem. Úgyhogy ha legközelebb megyek, akkor a futás részére rá kell erősíteni, mert a vádlim az ilyen 7-8-9. kilométernél teljesen feladta a harcot. Olyan görcsök álltak be, hogy ilyen random emberek így feszítették vissza már a lábamat 5 percig a levegőbe, mert meg ilyen random külföldiek dobálták hozzám a magnéziumsátokat. Ezt te szegény ember. Ja, nem volt nálam is, csak direkt nem vittem sokat. Voltak kis problémák vele az előző napokban.
De tényleg, és most nem okozott gondot? Hát figyelj, Imodiummal indítottam a napot, biztos, ami biztos. Hogy probléma érjen. De durva, hogy így amúgy. De nem fostam össze magammal. Ez a lényeg, azért mondjuk ki. Bár a többiek azt mondták, hogy legalább akkor gyorsabb leszek. Úgyhogy amúgy tök jó fej volt mindenki, tehát hogy ilyen összetartó csapat, érted? Nem az, hogy verseny van, és akkor elfutnak melletted, mert 10 másodpercet sajnálnak maguktól, hanem amúgy tök sokan megálltak, hogy minden oké. Tök sok külföldi volt, ők is egyébként kérdezték, hogy arrébb vigyenek-e, vagy hogy hívjanak-e valakit, azt mondtam, hogy nem, köszi, csak görcsel a vádlim, majd mindjárt jó lesz. Kicsit megpihentem. Úgyhogy utolsó 2 kilométert azt én nagyon nyugdíjasba nyomtam le. De hát mindegy. Elmentünk, megnéztük, jó volt, amúgy én élveztem, többi meg nem számít. Ennyi. Ez a lényeg. Ez tök jó. Ja, úgyhogy pozitív volt, nagyon a rendezvény. És akkor sokan voltak, feltételezem. Sokan. Hát ilyen 90-100 embert indítottak mindig, 10 percenként, azt hiszem 9-től, vagy valami ilyesmi. Meg egyébként egészen délután is ment. Hogy van, hogy van a program egy nap, és egyszerre indul mindenki, vagy van több kör? Mármint úgy több kör, hogy most délben indul egy adag ember? Nem. Ez úgy van, hogy például 9 órától 10 percenként mindig elindítottak ilyen 80-100 embert. És akkor így. De nyilván ugyanaz a pálya, csak ugye van 5-10 meg 21 kilométeres, és akkor nyilván a futás részében van a változás, hogy mindenkinek más az útvonal. Ja. De ugyanonnan indultak, meg ugyanonnan érkeztek be. Meg kell törni a embereket, mert annak meg nincs értelme, hogy mondjuk ott vártok a Most nem tudom pontosan, hogy reggeltől délutánig hogy indították, de amíg én ugye ott voltam a rajtnál is figyeltem, akkor ugye mindig folyamatosan indították az embereket. És akkor gondolom, ahogy indítják a épp adott adag embert, akkor onnan indul az időd is. Hát ja, az mindenkinek saját. Ugye mi Open kategóriába indultunk, az annyit jelent, hogy odamész, lefutod, ha 1 óra alatt, akkor 1 óra alatt, ha 5 óra alatt, akkor 5 óra alatt, nem történik semmi. Miért milyen kategória van még? Hát van competition is, hogy rendes verseny, és akkor ott komolyabban nézik, hogy te mit csinálsz az akadályon, gondolom nézik azt, hogy ki melyiken bukott el, és akkor gondolom én van valami pontozás, meg ugye nyilván helyezésügyileg is, hogy ki ér be hamarabb időre, és ott ugye rendesen, hogyha van egy akadály, és nem tudod megcsinálni, ott ugye büntetés van. Most nyilván neked is, mit tudom én, 34 üteműt meg kellett csinálni valamelyiknél, hogyha elrontottad. Most nyilván ott áll egy ember, de most egyszerre 20-an csinálják a 4 üteműt, nem fogják mindenkinek egyesével számolni. Tehát, hogyha 10-et csinálsz, vagy 25-öt, most az rajtad áll, hogy most neked ez mennyire okoz lelki problémát, hogy úgymond elcsaltál egy akadályt, de mivel Open kategóriába indultál, most ez nem az a lényeg, hogy most... És akkor az időt így is megtudtad, hogy mennyit mentél, vagy azt valahol mondjuk a célnál ott volt? Célnál ki volt rakva, meg amúgy gondolom én rá lehet keresni a számod, vagy a neved alapján is ott gondolom a honlapon én, de megmondom őszintén, hogy nem néztem. A többiek ilyen 2,5 óra alatt csinálták meg ezt a 12 kilométeres távot, én meg 3 óra 7 perc alatt, meg még egy srác volt velem. Én mondjuk nem tudom, hogy csak jó fejségből vádlim miatt kicsit volt ott így indok, hogy... Nem, egyébként aranyos volt nagyon, úgyhogy király volt. Ja. Az jó, hogy valaki akkor ott mégiscsak jobb, hogyha Hát persze. nem az, hogy egész csapat megy elő, aztán meg majd életedért tervezünk küzdesz. jövőre menni, szerintem megyek majd én is, majd addigra a futást azt felhozom a srácokhoz, és akkor nem lesz probléma. Már ott ment el egyébként, hogy a 3 és a 9 kilométer között 6 kilométer futás volt, és abból emelkedő volt 3 kilométer az erdőbe fölfele, meg 3 lefele, úgymond, és... Hát azért fölfelé futni... Hát ott azért voltak olyan részek, hogy mindenki gyalogolt, de ott nekem a vádlim az teljesen bepukkant, úgyhogy ott onnantól ilyen 7-8 kilométernél már éreztem, hogy görcsölget, már éreztem, hogy kocogás közben néha ott kicsit megálltam nyújtogatni, meg ilyenek, mert éreztem, hogy az így nem lesz jó. És az ilyen 9-10 kilométernél volt az, hogy 2-szer le kellett ülnem, aztán visszafeszítették a vádlimat, mert úgy begörcsölt, hogy mint egy fadarab lett volna. Se előre, se hátra. Ezt nagyon durva. Egy lábon álltam, leraktam a kis poppert, kicsit nyújtogattam, aztán ennyi. Hát mindegy, majd legközelebb jobb lesz. De miért ez is jó? Jó, hát jó Van, voltam. így van hova fejlődni. Van. Nem az csak, hogy most elmentél, teljesítettél, ez is majd tök nagy szó, és tényleg az, hogy végigcsináltad,
nem is készültél úgy rá, és annak ellenére is végigcsináltad? Egyébként nem tudom, mi történt itt nyáron velem, de az edzésre való motivációm az teljesen így megszűnt, tehát hogy így elmentem edzegetni, de most akkor se úgy csináltam, hogy úgy tényleg rendesen, hanem elmentem, leedzettem, jól van, nem erőltettem azért pedig annyira meg magam. Pedig mióta kondizok, azóta mindig mondom, hogy menjünk, és te meg nem, és nem, jó, hát azért jártam veled. Van. Jó, azért mondom, hogy nyáron most ez így nagyon elment nálam ez a motivációs rész, nem tudom, hogy mi miatt, de... Szerintem ez időszakfüggő most. Most nem is ez a lényeg. Nyilván profik azt mondják, hogy ez nem motiváció kérdés, hanem elmész, aztán megcsinálod. Hát én ezt most nem csináltam, de amúgy ez tök jó volt ez a Spártárá, mert amúgy most tök megjött megint a kedvem. Úgyhogy most érzem magamba a lendületet. Holnap kondi? Mehetünk. Mindenem be van durranva. De tényleg a hasam, a vádlim, meg itt a hátam, a nyakam. Tehát kapsz ilyen hosszú szívószálat. Combjaim. Egyedül a seggemben nincs izomláz. Pedig amúgy hegynek fölfelé? Hát jó, de láttad, hogy ezek milyen kerek seggek? Hát azért ne viccelj már. Hát azt nem tudod, hogy kereke, nagynak nagy. Na. Mi az, hogy nem tudod, hogy kereke? Na, de az király. Úgyhogy még a végén elcsábítalak téged is. Amúgy mennék, de nekem ezek a... Amúgy most így, ahogy mesélted, elgondolkodtam rajta, de azért rajtam egy kötélmászás, az... De épp ez a lényeg benne. Tudom, hogy helyette van de akkor most érted most, hogyha az akadályoknak a felét büntetővel csinálom, az nem buli. Miért? Nincsenek olyanok, hogy tudod, hogy ilyen fa, és akkor kötéllel így föl kell menned. Szóval, mint a katonai kiképző. Dehogy nem. Volt ilyen sima 2 méter magas facuc, ugye azon simán át kellett ugrani, aztán volt ilyen inverse fal, hogy ugye innen mentél, így állt a fal, itt volt egy léc, oda ugye rá tudod rakni a lábadat, de itt ugye már föl kellett magad húzni, és akkor a másik oldala volt léces, volt ugyanilyen majomlétrába, ami ugyanígy áll, tudod, csak ilyen csövek vannak, ott föl kell magad húzni, és akkor átrakni. Volt mindenféle. Volt ezek egyébként fix akadályok, vagy eltüntetik őket a rendezvény után? Hát ezeket felállítják a rendezvényre, és utána eltüntetik. Aha, szóval nem az, hogy mondjuk egy random nap oda tudsz menni, és akkor kipróbálni magad. Nem. Ezt odaépítik, utána meg lebontják. Ezért van mindig máshol ugye a rendezvény is, mert gondolom én, mikor hol van hely, meg mi alkalmas rá, meg ilyenek. Ja, hogy akkor most más helyen volt, mint tavasszal? Azt hittem, hogy fix helyen van, és akkor mindig ott. Hát most az, hogy évente a helyeket ismétlik el, tudod, hogy most minden évben van mondjuk pomázon voltunk, minden évben van pomázon verseny, vagy nincs, azt nem tudom, mert ennyire nem követtem nyomon, de nyáron máshol voltunk, mint most. Úgyhogy mindig, meg hát nyilván az országos rendezvény, meg jönnek külföldiek is, meg mit tudom én, lehet, hogy ők is itt élnek, tök mindegy, de gondolom szándékosan szervezik mindig máshova is, tudod, hogy... egy kis újdonság legyen benne. Hát meg, hogy más emberek, érted? Most mindenkinek más van messze meg közel, tudod? És hogyha mindig egy helyen szerveznék meg, akkor nem biztos, hogy annyian elmennének, tudod? Ja, mondjuk. Jó, csak tudod, vannak olyan külföldön legalábbis olyan helyek, ahol vannak ilyen fix akadályok, amin tudsz kipróbálni így saját magad, hogy... Biztos vagyok benne, hogy vannak ilyen helyek Pesten amúgy, ahol... Csináljunk majd egy ilyen videót, hogy munkatársak podcast elmegy egy ilyen akadálypályára. Menjünk. Időt futunk. Ja. Ha valaki tudja, hogy van-e valahol ilyen hely, akkor kommentmezőben írja meg nekünk. Meg én tudod, volt ez a régen az a vizes akadálypálya, ami Angliába forgatták, azzal nagy lapiros labdákkal. Az egyébként kipróbálható, tehát van egy hely, ahol van egy ilyen mini pálya, és az fixen ott áll, mert nagyon sok youtubert láttam, aki kipróbálta, és amúgy én azt is kipróbálnám nagyon szívesen. Szóval ezek amúgy tök bulisak tudnak lenni. Mondjuk a vizes az olyan szempontból rossz, hogy ugye amint téged víz ér, utána olyan szempontból rohadt nehéz, hogy mindened is csúszni fog. Mert ugye ez a fényes ilyen... Hát jó, de gondolom utána kimászol, megtörölközöl, aztán mész. Nem. Ilyenkor leesel az akadályról, akkor utána az akadályon van ilyen létre, azon mászol vissza. Nem jössz ki, és akkor megtörölközöl, mert ilyenkor megy az időd. Hát persze, jó, majd még kimész hogyha verseny van, érted, akkor igen, de most, hogyha elmész így szórakozásból... Hát akkor is úgy buli, hogyha mondjuk ki mennyi időre csinálja, meg ilyenek. Mert mondjuk elfáradsz amúgy, hogyha ilyen komoly akadályok vannak, akkor ugye sokszor nem kell rajta már egy idő után végigmenni. Na igen. Ugye sokat kivesz az erőből.
Itt a Spártánon is azért megfuttattak minket a rendes akadályok előtt, lefutott egy 9 kilométert, meg ott azért közben is voltak. Azért már utána nem olyan, tudod. Na most lehet, hogy van egy-egy akadály, amit így oda mész egy random nap, és akkor simán végigmész rajta, de amikor már negyedjére csinálod, akkor annyira nem adja ki úgy erőbe. Hát persze, el vagy fáradva, akkor már nem tudsz olyan erővel, mint hogyha csak oda mész. Utolsó akadályok végig olyan volt, hogy kötélmászás, utána átmásztál egy ilyen nagy hálós falon, volt egy olyan, hogy nem tudom, egy ilyen és 30... a kötélmászás, bocs, hogy közbevágok, az milyen magas? A rendes tesi órás kötél. De föl kellett másztanod a tetejére? Föl kell mászni a legtetején. Megcsengetni, és igen, akkor és utána lejött? mindenhol van egy csengő, minden akadály, minden ilyen mászós akadály végén volt egy csengő, és ugye azt meg kell csengetni. És hogyha nem tudtad megcsengetni, akkor ugye nem sikerült az akadály. Egyszer vagy kétszer kellett tesin kötelet másznom, akkor se sikerült. Én amúgy tudok kötelet mászni. Jó, hát ezt gondoltam. De ott nem tudtam én se fölmászni, mert már el voltam fáradva, plusz ahogy ráfogtam a lábammal a kötélre, begölcsölt a vádlim, az vége volt. Úgyhogy azt nem. Pedig amúgy szerintem most egy random nap fölmásznék láb nélkül is. De ott már semmi erőm nem volt. Láb se kell. Hát most kézzel simán felhúzod magad. De végére beraktak azért pár combos akadályt, aztán úgy nem készülsz rá rendesen, meg ilyenek, akkor azért ott az halál. Hát elhiszem. Sok mászós volt. És olyan nem volt, hogy így a földön kellett kúszni, mászni? De. Szöges drót alatt. Igen. És ott se lettetek olyan dzsuvások? Nem, mert fű volt. Nyáron egyébként, amikor voltak a srácok, akkor ilyen sártengerbe volt ez a szöges drót alatt átmászás, és ott nyilván tiszta retkek voltak utána. Itt ez most sima fűre kidobták, aztán cső. Egyébként a résztvevők közül mennyire oszlik meg a nemek aránya? Tehát több a férfi, vagy ugyanannyi mint a nő, mint a férfi? Hát nagyon sok csaj volt. Most nyilván nem csináltam statisztikát belőle, de... Jó, de azt látod, hogy most melyikből látsz többet, vagy úgy köbö? Szerintem több férfi volt, de egyébként rengeteg csaj is volt. Na, az tök jó. Meg egyébként olyanok is voltak, tudod, hogy most nem mindenki ez a szálkás pártai, hanem amúgy voltak ducik is, meg mindent, tehát hogy ők is lenyomták. Hát jó, mert itt igazából, hogyha jó, futhatsz időre is, meg stb., de ez a jó, hogy nem kell full úgymond képzettnek lenned, meg kigyúrtnak, meg nagy sportembernek, hogy tudj jelentkezni, vagy részt vehess, hanem tényleg odamész, kipróbálod. Hát persze. Régen a spártaiaknál, a csatamezőn is az volt a lényeg, hogy hazamenj a végén. Nem az, hogy milyen gyorsan. Ha már túlélted, akkor jó voltál. Hülye. Meg is nézem azt a filmet mindjárt. Hazamegyek valakinek, így rárugok a hátára. Na, hogyha ezt a Spártán részt akkor így kitárgyaltuk, akkor hoztam egy nagyon izgalmas témát. Oh my god. Oh my god. Figyelek rád, kedves Rebeka. Már látom a fejeden, hogy valami gonoszkodás lesz ebben. Dehogy is, egyáltalán nem. Na, meg amúgy is. Félgyelek. Ismersz. Igen. Aha. A béka jelmez után. Most extra szenzitív a lelkám. Jaj, ne haragudj. Simi. Simi. Összeesküvés elmélet. Agam. Mi a véleményed róluk, és van-e olyan összeesküvés elmélet, ami sokszor felmerül a fejedben? A lapos földhívők azok ide tartoznak? Mert egyébként egy olyan cikket kerestem, amiben 10 összeesküvés elméletet sorolnak föl, amiben nagyon sokan hisznek. Figyelj, én nem hiszek bennük, de egy biztos, hogy a piramisokat ufók építették. És gondoltam, hogy ezeket kitárgyalhatnánk egyet-kettőt. Hát figyelj, egyébként van olyan belőle, amire azt mondja az ember, hogy amúgy még el is lehet képzelni, hogy így volt. Amúgy meg nagyon sok olyan van, hogy most amúgy valószínűleg racionálisan gondolkozva tudod, hogy történt, de amúgy fingod nincs róla. Na hát akkor halljuk őket. Várj, most eszembe jutott egy jó az, hogy a madarak azok igazából robotok, amivel a kormány megfigyel minket. Ezt nem hallottad még? Nem tudom. Látni is ilyen videókat, tudod, amikor beglitchel a madár, vagy akár repülő is, és akkor lentről olyan szög, mint hogyha csak így állna egy helyben. Nem láttál ilyen videókat? Hát nem tudom, biztos láttam, vagy nem tudom, nem emlékszem rá. Úgyhogy fingom nincs. Az első, amiben sokan hisznek, most mi van? Maga? Hogy a holdra szállás nem történt meg.
És le is írják, hogy miért nem. Tehát akkor igazából színészek voltak, és csak jól össze volt vágva, mi? Sokan azt mondják bizonyítéknak, hogy ugye az elhelyezett amerikai zászló ugye lobogott. És azt nem látták a földről, mi? Nem. Nem, hanem ugye a Holdon nincs szél, az nem loboghat. Bencének az agya azért, láttam, ahogy a fogaskerekek elkezdtek mozogni. Hát bazd meg. Mi az, hogy nincs szél? Hát valami csak van. Nincs. Hát jó, nem loboghat. Hát hogy lobogna? Nem tudom, nem voltam még a Holdon. Fizikus se vagyok. Hát gondolj már bele, hogy amikor mennek, akkor is így ugrálnak. A két hülye beszél. Két utolsó agysejtem. Szóval nincs szél a Holdon. Lehet az is kamu. Nincs szél a Holdon, meg hogy elvileg a űrhajósok által visszahozott holdkövek is hamisak, illetve azt is kifogásolják, hogy a felvételeken nem láthatóak a csillagok, és a fénybeállítások sem stimmelnek. Jöttem, milyen technika volt akkor éppen. Hát de milyen kis Hold meg marsjárókat is felküldenek, ilyen kis robotgépeket. Hát jó, de egy robotot egyszerűbb fölküldeni szerintem, mint egy embert. Hát jó, biztos, hogy igen, de... De az viszont tényleg érdekes, hogyha nincs szél a Holdon, akkor hogy lebegett a zászló? Jó, hát mit tudom én, lehet, hogy van ott más, amit nem szélnek hívnak a tudósok, hanem akármi. És ami megmagyarázza, nem? Az a baj, nem tudom, nem értek hozzá sajnos. De tök más, nem olyan, mint nálunk, hogy... De lehet, hogy az eredeti videóban nem is lobog, csak egy hamisítottba. Zöld háttér mögött megcsinálták, mi? Igen. És akkor egy ilyen hibát elkövettek volna, hogy lobog a zászló. Kellemetlen. Régen volt. Kellemetlen. Gondolták, az emberek hülyék, nem veszik észre. Mondjuk igazuk van. Mondjuk én azt nem értem, hogy az kiengedhette, hogy ennyi állatot felküldjenek, hogy ott halljanak meg. Állatot? Hát ugye volt majmot is küldtek fel, volt egy kutya, akit fölküldtek, és meg utána volt is róla, mert pont láttam egy videót is volt, hogy utána a szívverését azt figyelték, és hogy szegényke tök félt, és tök dobogott a szíve. Bazd meg, az enyém is dobogna, ha fölküldenének a Holdra. Jó, de most felküldték őket konkrétan meghalni, de mert kutyát minek? nem is volt rá terv, hogy juttatják haza. Hát mondjuk a mai világban amúgy ez a legkisebb szerintem, amit az emberiség elkövethet. Mármint mi az, hogy állatot bántalmaznak? Hát nem, hát nem azért, hogy valakinek van egy ilyen hülye ötlete, hogy akkor nézzük meg, hogy föl lehet-e küldeni élőlényt, akkor ne állattal kezdje, hanem az a hülye, aki kitalálta, az miért nem lőtte fő magát? Jó van, de annyi fasságot kitalálunk már, meg annyi fasságot csinálnak az emberek, hogy jó, de ezzel már meg se lepődök. De miért az állatoknak kell ezt megszenvedni, érted? Most akkor az állatkísérletek, meg ilyenek. Hát ezt mondom. Értem én, hogy valamint tesztelni kell, de most szegény állatkák azok nem azért jönnek a világra, hogy az ember mindenféle hülye tesztet csináljon rajtuk. Hát nyilván, amivel nem bántják őket, azt még azt mondom talán oké. De vannak nagyon durva tesztek, hogy az ember miféle hülyeségekre kíváncsi, és szegény állatokat kínoznak meg ezért. Akkor tesztelje önmagám. Ugye ezt a holdasat nem tudom, mert nincs hozzá sajnos kompetenciám. Nem jártam utána a témának. Jó, de Rebeka, fölmegyek, és lebegni fog a hajam a széltől. Utána visszajövök. Csúnyákat fogok mondani neked. Hazamegyek, meg fogom nézni ezt a videót, ahogy integet ott a kis űrhajóból a nyilas hajósunk. Mondhatom a következőt? A világot egy titkos társaság uralja. A világ minden részén népszerű elmélet, hogy a Földet egy titkos, egymással rendszeresen egyeztető társaság uralja, akik azon dolgoznak, hogy egy zászló alatt egyesítsék az emberiséget és egy új világrendet építsenek ki. Általában ezt a társaságot az Illuminati, a templomosok, a szabadkőművesek, egyes vallási közösségek valamilyen szervezetként emlegetik. Te hát tagja figyelj. Vagy mi? Az Illuminatinak. Nem mondhatok semmit. És akkor tudod Bencét tűzi. Hopp, erről nem beszéljetek. Figyelj, biztos, hogy valami Én félek amúgy beszélni erről, mert mondok valamit, amire valaki elgondolkodik, aztán levadásznak. Amúgy a világgazdaságot, amiről mi semmit nem tudunk, biztos, hogy olyan emberek biztos, hogy összetartják, amiről így az átlagos emberek 90%-a semmit nem tud. Az tök oké, de hogy most ilyen szervezetek itt ilyen hatalmas nagy világ volumenbe valamit csinálnának, nem hiszem. Szerintem biztos vannak olyan nagy emberek, akiknek annyi hatalmuk és pénzük van, hogy inkognitóba tudnak irányítani
országokat. Hát jó, igen, nyilván, de szerintem ezek befolyásos emberek, és nem pedig ilyen szektatagok. Hát, hogy nézzük? Hát, hogy nézzük? Hát most érted, most hívhatod őket befolyásos embereknek, de most, ha X ember mindig mondjuk összegyűlik, akkor az már valamiféle szervezet, nem? Hát jó, de Rebeka, az egész világ így működik, hogy az ember irányítja, érted? Most, hogyha csak a munkahelyedet nézed, ott is van egy főnököd. Neki is vannak... Én ezt értem. Ez ugyanaz, csak kurva nagyba. Hát igen. Ilyen van? Oké, csak hogy most azt mondom, hogy ezek ilyen gyertyát gyújtanak este, és sötétbe találkoznak. De ez senki nem ezt mondta. De én így akarom hogy elképzelni. kántálják a dolgot. Csapják a 100 millió eurót. Jó, hát ez most olyan kérdés, hogy fel lehet itt hozni a Covidot is. Jaj, ne. Mert az is nagy összeesküvés elmélet, hogy most szándékos volt-e, vagy sem. Sosem tudjuk meg mi, átlag emberek, Hát mi az biztos. igazság. De az tény, hogy vannak nagy emberek, akik mozgatják a szálakat. Ez biztos. Szóval akkor ez... Kellenek. Amúgy. Jó, hát nyilván kell, de nem feltétlen mindig szerintem jól mozgatják, hanem éppen ami nekik kedvez. Jó, hát ők is emberek. Most sem meg ilyen nagyon brutális dolgokról ma beszélünk. bevéd itt a rosszat is. Nem úgy mondom, hanem, hogy valakinek irányítani kell. Nyilván, hogyha valaki, most tök mindegy, miről beszélünk, ilyen kis dologba, jó, de és a akkor negatív... aki irányítja, az állítson már meg egy háborút. Hát de látod, valaki nem akarja megállítani. Én azt nem értem, hogy a mai Valaki világban... olyan elmebeteg, hogy háborút akar, mert még mindig itt tart. Hát épp ez az. Jó, de amúgy ezek olyan dolgok szerintem, hogy egy átlagember nem is tudja ezeket felfogni, hogy milyen döntések, meg minek milyen következménye van, vagy minek milyen következménye Persze. nincsen. Szerintem ehhez kell egy magas szintű intelligencia is, csak... Hát meg benne kéne lenni a dolgokban, hogy átlássad ért. Csak számomra ez, hogy háborúkat nem tudnak megállítani a mai világba, Hát ja, ez furcsa. az kicsit fura. Nekem ide ne dobálózzanak bombákat. Na jó, menjünk tovább egy boldogabb Hallod? topikra. Ugye depressziós leszek rá. A következő, az amerikai kormány már kapcsolatban áll az űrlényekkel. Vannak, akik nem hisznek abban, hogy a Földet a gyíklények irányítják, viszont abban igen, hogy az amerikai kormány már kapcsolatba lépett velük, vagy más földön kívüli lényekkel. Csak éppen megpróbálja ezt eltusolni. Na jó, sziasztok! És mi van? Legtöbben az 1947-es Roswell-i incidens tartják az első alkalomnak, hogy az emberiség kapcsolatba lépett az idegenekkel, míg egyesek szerint egy lezuhant UFO-t találtak az amerikai hatóságok, melynek személyzetét felboncolták, mások szerint egy baráti találkozás történt, mely során az idegenek olyan technológiákat osztottak meg titokban az emberséggel, mint a mikrocsippek, a kevlár vagy az időutazás. Szintén népszerű célpontja az UFO-s összeesküvés hívőknek az 51-es körzet, az amerikai légierő egyik kísérleti bázisa, ahol egyesek szerint titkos földön kívüli technológiákat tesztel a kormány. Az tény, hogy az 51-es körzet körül sok kérdőjel van. Nem szoktam én ennyire belemerülni a UFO-s dolgokba. Nem, de tény, hogy sok kérdőjel van. Azért hall az ember dolgokat, tehát akár filmbe, sorozatokban, ahol ezeket megemlítik. Szerintem ez úgy fasság, ahogy van. Tehát, hogy elég nagy az univerzum, meg a világegyetem, meg mit tudom én, el tudom képzelni, hogy olyan messze egy másik bolygón van még élet, de most ahogy mi kialakultunk biológiailag nézve, nem hiszem, hogy máshol is érted, ugyanilyen emberek más bolygón élnek, mint mi. Most az, hogy van-e élet, de mit tudom én. Tudhatod. De nem tudhatom, hát épp akkor a erről világegyetem, beszélek. hogy konkrétan nekem belefájdul a fejem, mert az emberi agy nem tudja felfogni. Jó, oké, ezt mondom, pont És ezt már mondom egy én csomó is. ilyet felfedeztek, hogy nem is tudom, hogy volt egy bolygó, amin fényeket láttak, vagy valami ilyesmi. Semmi sem biztos, amit mondok. Felkapcsolták a villanyt, és fényeket láttak. Én nem vagyok ilyen ufós arc. Szerintem de te most tök hiszel hülyeség. benne, hogy van rajtunk kívül valami más élővilág, vagy egyáltalán nem hiszel benne? Hát figyelj, azért már a technikák, amiket itt alkalmaznak, űrutazás, meg ilyenek, ott azért ugye nincs. Tehát, hogy itt tartunk, hogy nincsen. De honnan tudod, hogy nem csak eltusolják? Hát nem hajott végig, mondjam. Elnézést. Basz meg. Tehát, hogy simán el tudom képzelni, hogy még nem tartott az emberiség, hogy esetleg megtalálta azt a másik életformát, ami mondjuk még él, vagy lehet, hogy eltusolják, nem tudom.
de jelenleg tudásom szerint nincsen, és nem hiszem, hogy ilyen ufós arcok itt rohangálnak, meg az már kiderült volna. Ez a sok összeesküvés elmélet, meg szerintem sok pihent agyú idiótának a fassága, amit jól előadtak, a többi idióta rákapott, aztán szépen a sok év alatt összerakták maguknak úgy, hogy az jó legyen. Szóval akkor, amikor kint járok az utcán, ne rakjak fóliát a fejemre? Nem kell. Nem fogják az ufók megenni az agyadat. Nem tudom, az is lehet, hogy történt már valami, ami erre utaló jeleket ad, csak ugye ezt eltusolják, mert gondolj már bele, hogy az emberek jön egy hosszú hétvége, amikor nincs nyitva a bolt. Akkor is az előtte lévő napon bepánikolva fölvásárolják a világ összes kajáját, mert pánikolnak, hogy úristen, nem lesz bolt, nem lesz mit enni. Az már más dolog, hogy utána kidobják. De gondolj bele, hogyha kiderülne, hogy 1000%-ig biztos, hogy vannak földön kívüliek. Hogy az a világon szerintem valamiféle pánikot keltene. Igen. Sokkal jobban aggódok az emberek miatt, mint az űrlények miatt jelenleg. Annyi idióta mászkál szabadon. Meg amúgy is. Megnézed a Transformers-t. Nekem most egyébként az agytekervényeimet bántja, amit te mondasz. Igen, Rebeka, biztos, hogy pánik tör neki, vagy ilyenek, de most, hogyha valami létezik, akkor azt nem tudod eltusolni örökre, érted? Elvileg már kiderültek ezekről dolgok. Viszont az mindig furcsa, hogy hol történik valami UFO dolog Amerikába. Hát mert ugye a Föld lapos, és azon a részén vannak a többi lapos bolygó, és ugye, mert ha forogna a Föld, ugye, akkor nem csak Amerikába történne. De mivel lapos, még ugye nem de az forog. nem jelenti azt, hogy nem forog, csak azt, hogy lapos. Ja, és akkor így forog, akkor leesünk róla. Nem, a tengelyek körül, így tudod, forog. így. Ja, mint a mikróban, amikor berakod a tányért. A bakelit lemez. Aha, lássam. És egyébként meg mit fáj az agytekervényed? Azért vannak ezek a témák, hogy megvitassuk. Hát én ebben az ufósban nagyon elhatárolódom, sajnos. Szóval szerinted nincs. Vagyis, hogyha lenne, akkor már kiderült volna. Igen, vagy még nem találtuk, mert annyira messze van, érted? De azt nem tartom valószínűleg, hogy a kis űrhajójukkal ítik ide jönnek, kis fegyverekkel, és akkor ott nyomják a kis fényüket, és akkor fölhúzzák a biciklis fiút. Tudod, ez a ufós fény, amivel így fölhúznak. Ja, igen. Nem tudom, kétlem, hogy egyébként tényleg akkora világegyetem, hogy én se vagyok ilyen nagy földön kívüli fan, hogy 1000%, hogy léteznek, csak hogy így az ember belegondol, hogy lehet, hogy egy másik bolygóban hatalmas, kétértű most mászik ki a vízből. Milyen hatalmas a bolygó, és rámegy a majomra. Hogy miért csak mi léteznénk, érted? Ez olyan fura. Igen, ez az evolúció. Most éppen legelhetnénk valahol boldogan. Telepukizhatnánk bociként a földet. Öreg dinoszauruszok. Azok is kihaltak, egyszer mi is megdöglünk. Ugye? Meg, az fix. Vékonyodik az ózonréteg, ugye? CO2 kibocsátás megnövekszik. Tehát, hogyha tetszett a mai rész, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és kommenteljetek akár általatok érdekesnek vélt témákról. Így van. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Kövessetek minket TikTokon, Instagramon, ahol igyekszünk aktívabbak lenni, és... A jövő héten újra találkozunk. Sziasztok! Csá, csá!